Bencsik Gergely házi védése. A házi védés a doktori szabályzat szerint egy kötelező aktus, lényege pedig az, hogy a jelöltet a dolgozat elkészítésének végső fázisával segítsük, és a mai védés több elemében hasonlítani fog ahhoz, ami remélhetőleg néhány hónap múlva a tényleges védésen meg fog történni. Szeretném bemutatni a bírálókat, akik a bírálatot, írásos bírálatokat elkészítették és a jelöltek megküldték. Joszván Arshoven, remélem nagyjából hasonlóan sem sikerült kiejteni a nevét, a Lőveni Katolikus Egyetemnek az egyetemi tanára. Ő a távolság miatt nem jelent meg, a bírálatát a téma vezető Vasárdi László fogja felolvasni. A dolgozat angol nyelven készült, így a védés is angolul lesz, viszont most a házi védés magyarul zajlik. A másik bírálónk pedig a Budapesti Műszaki-Egyetem adjunktusa, dr. Budás Ákos. Ilyen helyzetben, mint a védéskor a jelöltnek az életrajzát ismertetik, ezt most mi átugorjuk, és arra kérjük Bencsik Gergelyt, hogy magyarul 20 percben foglalja össze az elvégzett munkát. Köszönöm. Én 25 percről tudtam, de... Legyen 25 perc, remélni fog. Dolgozatom az Architectural and Modern Possibilities of the Universal Decision Support System, konzulensem dr. Vasárdi László volt. És hát mi volt a motiváció, miért kezdtem ezzel a témával foglalkozni? De az volt, hogy én nagyon szeretek olvasni, és nagyon sok cikket olvastam, mindenféle témakörben, nem csak informatika, hanem más tudományterületekről is. És például szeretem a biológiát, és azt olvastam az egyik publikációban, hogy a korallok növekednek, nagyon megörültem, mert azt mondták, hogy kipusztulnak. Aztán utána rá pár napra meg egy olyan publikációt olvastam, hogy a korallok már süllyednek. Aztán, hogyha az orvostudományt néztem meg, akkor több kollégával élethalálharcot vívunk, hogy a só az egészséges-e vagy nem. Olvastam erről több cikket is, ahol azt állították, hogy a só egészséges. Aztán nagyon sok olyan publikációt olvastam, hogy a só nem az, hogy nem egészséges, hanem vese problémákat is okoz. Aztán itt az egyetemünk az főleg egy erdészeti egyetem, és erdészeti publikációkban például kimutatták, hogy a levélindex nő, de voltak olyan kutatók, akik szerint a levélindex csökken. És hát nagyon-nagyon sok ilyen ellentmondást találtam különböző tudományterületeken, és hát elkezdett az a gondolat foglalkoztatni, hogy most akkor ehetek sót vagy nem, a levélindex nő vagy nem. És szeretném felhívni a 2015-ös nagyon híres publikációra, ami a Nature-ben jelent meg, szociológiai témakörben. Ezt egy ilyen szervezet publikálta, Brian Nosek volt ennek a kutatásnak a vezetője. 98 plusz kísérletet akartak reprodukálni, és csak 39%-ban volt sikeres vagy hasonló eredmény, az összes többitől ellentétes eredményt kaptak a validáció során, vagyis azt, hogy meg akarták ezeket a kísérleteket ismételni, és több pontban fogalmazzák meg azokat a lépéseket, amikkel szerintük ezeket az eredményeket egy kicsit rendszerezettebb formában lehetne hozni. Ez volt a motiváció, amivel elkezdtem foglalkozni, és szerettem volna kimutatni olyan dolgokat, hogy melyek azok a körülmények, ahol ilyen ellentmondások létrejöhetnek, és ehhez először döntéstámogató rendszerek témakörét tekintettem át, és hát egy ilyen döntéstámogató rendszernek nagyon sok helyen van létjogosultsága, tehát vannak erdészeti döntéstámogató, fizikai döntéstámogató, szociológiai döntéstámogató, gazdasági döntéstámogató rendszerek, és ezeknek különböző vannak karakterisztikájuk, például különböző adatforrások, különböző adatstruktúrákat használnak, különböző elemzési módszereket használnak, az egész elemzési folyamat egy kicsit, mindenhol egy kicsit más. És hát, hogy egy problémát illusztrálja, például itt van az idő, ez valahol egy kritikus tényező, valahol nem. Úgy gondolom, hogy az orvoslásban az idő az egy kritikus tényező, mert hogyha
1 óra múlva hozok döntést, hogy most műteni kell, vagy nem, akkor lehet, hogy már az illető meghal. Erre építenek egy speciális döntéstámogató rendszert, itt az idő az kritikus lesz. Habár az erdészetben is kritikus az idő, de nem olyan formán, mint mondjuk az orvoslásban, hiszen ha mondjuk én egy fatársulást elültetek, akkor jó részt az egy olyan 100 év múlva bizonyosodik be, akkor jönnek fel a fák. Most ebben én nem vagyok tökéletesen otthon, de hát ugye a fának kell egy vágás érettségi szakasza, még eléri ezt. És hát ha valaki rosszul döntött, és elpusztulnak a fák, akkor már lehet, hogy nem is él, de ez kiderül. A kettő között van különbség. Ugyanakkor én azt gondoltam, hogy nagyon jó lenne egy olyan döntéstámogató rendszert építeni, ami mindenféle tudományterület adatát képes befogadni, és ezért megalkottam ezt az univerzális döntéstámogató rendszer koncepciót, aminek a definícióját most nem fogom hiányában felolvasni, a dolgozatomban leírtam ezt. Ugyanakkor minden ilyen tudományterületnek van egyfajta közös menete, ahogy a kutatásomban ez kiderült. Vannak különböző adatforrásaink, ez igaz, de ezeket be tudjuk integrálni egy univerzális adatbázis szerkezetbe, utána ezen szűrhetünk, megkapjuk a szűrt adatokat, és különböző módszereket, akár egymás után is végrehajthatunk, és utána megkapjuk az eredményeket, és akkor majd elmondjuk, hogy ezek az ellentétes eredményeket milyen körülmények között tudnak létrejönni, és tulajdonképpen 5 darab állomást azonosítottam a rendszert illetően, amit én fejlesztettem, és kicsit informatikailag az architektúra az így néz ki, ahogy a képen látszódik. Tulajdonképpen nagyon-nagyon röviden van egy ilyen univerzális adatbetöltő modul, ami egységesíteni tudja a különböző struktúrával rendelkező adatforrásokat, ezt be tudja tenni egy adatbázisba, amely képes minden típusú adatot kezelni, utána különböző elemző módszereket implementáltam, itt az addon technikát használtam, mert vannak ugye olyan módszerek, amiket még nem találtak ki, tehát a rendszernek nyitottká kell lennie a bővítésre, illetve van egy megjelenítő réteg, ami az eredményeket jeleníti meg. Ebben a univerzális döntéstámogató keretrendszerben, elemzési keretrendszerben aztán különböző elemzéseket végeztem. Az egyik ilyen volt egy erdészeti döntéstámogató rendszernek a validálása, vagy produkálása. Az erdészetben a döntéstámogató rendszerek úgy működnek, hogy vannak kérdések, amiket feltettek a rendszernek. Az egyik ilyen a mat kérdés, ami arra ad választ, hogy a választott fafaj mellett milyen lesz az adott földparcella teljesítménye, és hát what if, where, when, how, nagyon sokféle kérdést fel lehet tenni. Mindegyiknek megvan a precíz, hogy milyen kérdésre ad választ, és ezeket a dolgozatomban el is írtam. És én a what kérdésre csináltam egy elemzést adott adatokon. Ezek az adatok egyébként a Lővéni Egyetemről származnak, én ott voltam ki 2 alkalommal, és ott csináltam meg az UDSS-nek ezt a fajta elemzési módszerét. És az eredmény az volt, hogy belga rendszerek, amik egyébként teljesen jól működő rendszerek, de hogyha egy új kérdés ment be, akkor általában egy új döntéstámogató rendszert építettek, megváltozott egy kicsit az adatstruktúra, megváltozott a mögötte az elemzési módszer, és a többi. Úgyhogy az én módszeremnek, ezt egyébként ott be is mutattam, több előnye volt, amiket szintén a dolgozatomban leírtam, és ide is kivetítettem. Aztán itt Sopronban van a Geodéziai és Geofizikai Kutatóközpont, ott ionogram feldolgozással foglalkoznak, ott is bevetettük ezt a rendszert. Ugye a Földet több réteg veszi körül, nagyon, csak hogy mindenki értse, hogy miről van szó nagyjából. Az egyik a között az ionoszféra, és a napfény és egyéb hatások miatt itt ionizált állapotban vannak jelen a gázok, és tulajdonképpen ezt az ionoszférát egy ionoszonda mér, és az ionoszonda kimenete az egy ionogram, ami tulajdonképpen egy kép.
És ezen a képen egy bináris kép, 0, 1, 2, 3 értékek lesznek, plusz még van a frekvencia. Itt a 0 érték az, hogy nem volt adat, az 1-es érték az az úgynevezett orderi komponens, a másik pedig a 2-es az extraorderi, a 3-as pedig az, hogy valami zajt tapasztaltunk. És az a kérdés mindig az ilyen elemzéseknél, hogy meg kell határozni ezt a két darab komponens zárt formában, fel kell ismerni magát a komponenseket, ki kell szűrni a zajokat, meg ahol nincs adat, és valamilyen függvényillesztést tesznek rá az ionogram képekre. Itt látszik egy ionogram, lehet látni, hogy a zöld az az ordinary, a piros az extraordinary komponens, ez itt mind zaj, itt nincs adat. És hogyha ezt elemezzük, akkor lehet látni, hogy amit ebben a keretrendszerben csináltunk, így kirajzolódnak a főbb összefüggő területek a képen, és betúszhatjuk például egy 3/4 fok illeszkedéssel behúzhatjuk ezeket a görbéket, amelyekre illeszkedik a két komponens, illetve a sárga vonalak egyébként azt jelzik, hogy a sárga vonalak azok a részek, amik fölött már nem mértünk adatot, tehát ezt úgy nevezik a fizikusok, hogy kritikus frekvencia az ionogramoknál, ennél nagyobb frekvencián nem jött már adat. Természetesen a megoldás előnyeit azt itt is kiemeltem, ezt szintén beleértem a dolgozatomba. A harmadik dolog, ahol ezt az elemzőrendszert használtuk, az egy beszállítói rangsorolás volt. Egy cég kérte a segítségünket, hogy termelési adatait elemezzük úgy, hogy nekik nagyon fontos a deszkáknak a színe. Ez egy motorgyártó cég, és a folyamatnak a későbbi lépéseit nagyon befolyásolja a deszka színe, mert nem lehet egy világos fát ugyanolyan módszerrel kezelni, mint egy sötétet. És tulajdonképpen itt is megvolt maga az adatmennyiség, most ezt nem olvasnám fel, csak érzékeltetni akarom a folyamatot. Ezek elmentek egy klasszikus szerverre, ott tárolásra kerültek, és hát egy beszállítói rangsort állítottunk fel a szórás és az átlag alapján. Most mondhatnánk, és igazunk lenne, hogy ez egy tök egyszerű eredmény. Való igaz, most egy átlagot meg egy szórást lehet elemezni. Erre a dologra még majd visszatérek az előadásom során. A lényeg, hogy csináltunk egy ilyen elemzést, és egy csomó problémába beleütköztünk, ami visszautal az előadásom elejére, és megint kiemeltem, hogy mi volt az a pozitívum, amivel az általán fejlesztett rendszer rendelkezik. Összességében azt mondhatjuk, hogy ez a keretrendszerhez kidolgoztam egy univerzális elemzőkeretrendszert, mert 3 különböző tudományterületről származó probléma megoldására használtam. Ez tartalmaz egy univerzális adatbázist, ami minden adatot képes befogadni, egy adatintegrációs modul, ami a szélszórt adatforrásokat tudja integrálni. Kidolgoztam egy adatmanipulációs modult, ezek általában az elemzésnek mindig valamilyen algoritmus, valamilyen elemző módszer áll, illetve 3 esettanulmányon teszteltem a rendszer működését. És az előbb említettem, hogy erre a rangsorra még visszatérünk. Ez a kép, ezt szintén a rendszerem által generáltam, és ez a termelő cég adatelemeinek az eloszlását mutatja. Hát először, amikor ránéztem, nagyon megörültem, mert ugye normális eloszlást látjuk, legalábbis én szerintem. Aztán mondom, hogy hát ez tök jó, akkor ráeresztek egy statisztikai tesztet, megnézem, hogy tényleg az, bizonyítom meg, már írhatjuk is a cikket. Aztán csináltam egy kinézett próba statisztikát, ez a klasszik módszer, normalitást vizsgálok, 10 000-es nagyságrendben jött ki a próba statisztika nagysága. Azt tudni kell, hogy ezt a próba statisztikát, ezt mindig össze kell hasonlítani egy számmal. Ez a szám, ez körülbelül olyan 10-20 körül mozog. Itt meg mérünk 10 000-es nagyságrendet egy olyan gyönyörű harangörbénél, mint mondjuk ez.
Mondom, semmi gond, biztos valamit elrontottam, megnézek egy másik módszert, mert ha az egyik módszerrel nem találok eredményt, akkor majd bebizonyítom a másikkal. Van egy D'Agostino-Pinzon teszt nevezetű normalitás, ez már egy fokkal jobb, ez már csak 100-as nagyságrendet adott. És hogyha visszateszem azt az átlag szórásnégyzet meg elemszámot, akkor azért azt látom, hogy azért ez a 10.000-es nagyságrend, meg ez a 100-as nagyságrend, ez azért nem indokolt. Úgy szerintem. Matematikai lehet, hogy indokolt, de azért itt valami nem kerek. És elvégez igazából a rangsort, azt egyébként egy úgynevezett ANOVA módszer adná meg, ami az átlagok statisztikailag eltérnek-e vagy nem, ezt mondja meg. Később ezt részletesen tárolom, csak akarom vezetni, mit akarok mondani. És az ANOVA-t is lefuttattam, nem szabad, mert egyébként nem bizonyítottam, hogy normális, és az ANOVA-nak az első feltétel az, hogy az adatelemek normális eloszlást kell követni. Én ezt nem, de azért persze lefutattam a módszert, és több ezres nagyságrendet találtam. Azért meg lehet nézni, hogy több ezres nagyságrendet, tehát az átlagok annyira a önmagukhoz képest nem térnek el nagyon, és mégis kapok egy ekkora értéket. Bár ami meglepő, nagyon sok adatelem van. Tehát ez nem a 10-20, meg ami nem írva az alapstatisztikai könyvekkel, azért itt van 194 ezres, 40 ezres, hát viszonylag sok a rekord, amiért adat. És ez nagyon hasonló az, amiről az előadásom elején beszéltem. Hogy lehet ez? Hogy lehet az, hogy tulajdonképpen azt várnám, hogy nagyon jó teszteredményeket kapnak, és mégsem azokat kapok, például normalitás. Aztán most akkor, hogy van akkor nem normális az eloszlás, a statisztika szerint akkor az valóban nem normális, vagy csak lehet, hogy nem normális, vagy egy másik szerint normális. Figyelembe vesszük egyáltalán, hogy mi van, hogyha az egész adatmennyiség véletlen összefüggéseknek a halmaza, és tudunk erről egyáltalán, vagy csak nyomogatjuk a gépen a gombokat, aztán kapunk egy eredményt, aztán írjuk a cikkeket. És igazából kutatásom második fele, amikor megalkult, ugye beszéltem az előző keretrendszeren, elment egy ebben az irányba, és találtam is érdekes dolgokat. Pontosabban én két kérdést vizsgáltam, lehetséges, hogy az eredmények csak véletlenek, illetve lehetséges egyáltalán más eredményt az adatok és a módszerek adott alkalmazása mellett. Ami egy kicsit azt jelenti, hogy vannak bemeneteim, ezek az adatelemek, ezekkel nincs is semmi baj, analizálom őket, de az egész eseménytért, a lehetséges összes kombinációt az adatok, illetve a módszerek függvényében lehet, hogy azt kapnánk, hogyha ezt kiszámolnánk, a teljes eseményteret, hogy kapcsolatot, ez itt a teljes eseménytér, két részből áll, a kékből, meg a zöldből, de a zöld sokkal nagyobb. Vagyis ez azt jelenti, hogy lehetséges-e úgy véletlenszerűen mérni adatokat, hogy a végén azt mondtam, hogy összefüggést találtam. Menjünk egy kicsit tovább, nézzünk meg a beszállítói példára, ugorjunk egy kicsit vissza, és most egy pillanatra csak nem akarom húzni az időt, de muszáj ezt elmondanom, létezik ez a statisztikai teszt, ez a Punney-teszt. Első lépés a standardizálás, ott a képlet semmi gond, ezt mindenki le tudja programozni. Próba statisztikát, ezt így kell számolni, ott is van egy képlet, már eleve zavaró az, hogy itt egy összeg van. Ami azt jelenti, ha több az adatelem, az összegnek a tagja is több, már eleve egy kicsit sanda, hogy megbüntetem a több elemű csoportokat. Hiszen ha 10 csoportom van egy normalitás vizsgálatnál, akkor itt az az 10-ig megy. De ha 1000 csoportom van, 1000-ig megy, vagyis ennek az összegnek 1000 tagja lesz, és azért egy 1000 tagú összeg, meg egy 10 tagú összeg, az nem mindig van baráti viszonyban. És itt látható az eloszlás, ez a kinézett eloszlás különböző szabadságfokok mellett. Pontos leírás benne van a dolgozatomban, aki egy kicsit hallott már erről, annak viszont ez nem úgy. És lehet látni, hogy igazából ezek a függvények különböző szabadságfokok mellett mondják meg azt a kritikus értéket, amikor ezt kiszámolom, meg ennek a dőlve alatti területe között kell megvizsgálni, hogy melyik a nagyobb. És ha azt mondom, hogy mondjuk 5 csoportom van, és mindegyik csoport átlagosan más felett hibázik, vagyis ez a szumma 2,5,
meg ugye 1,5. Ebben az esetben, ha megnézzük a két kritikus értéket, 5-1 szabadságfok lenni, azt tapasztaljuk, hogy a két kritikus érték, most a 4-es pont nincs fenn, csak az 5-ös, de ez 9,48 ezred. Szignifikancia szinten vagyunk, elfogadjuk a H0-t, ami azt jelenti, hogy 5 csoportunk van, átlagosan ennyit hibáznak, és azt mondom, hogy ez a csoport normális, statisztikailag, matematikailag. Nézzük meg ugyanezt 40 esetre, 40 csoporton van, szintén csak másfél a hiba, átlagosan persze lehet, hogy valaki 0,5-öt hibázik, valaki 2 felett, tök mindegy. Ennek a szummának az értéke 40-szer másfél, és megkapjuk, hogy ez 60. A két kritikus érték az adott szabadságfokon viszont 54,572 ezred, ami lehet látni, hogy ez nagyobb. És azt fogom mondani, hogy elfogadjuk a H1-et. Azaz az adott ellenszám, az adott adatsor nem követi a normális elosztást. Most akkor ez hogy is van? Hogyha 60 csoportból mindenki átlagosan ugyanannyit teljesít, akkor azt mondom, hogy te H1 vagy, ha viszont 5 csoporton van, és ugyanazt hozzák az adatelemek átlagosan, akkor meg azt mondom, hogy normális vagy. Ez egy kicsit ellentmondás. Menjünk tovább. Van egy kérdőívem. Azt mondom, hogy kérdés van, 10 embert kérdezünk meg, szándékosan írtam kis számokat, 1-3 között adhatok választ. Több szempont alapján lehet ezt elemezni, csoportátlagok eltérése, szó volt az anodáról, később erről lesz még szó, regressziós technikákkal, különböző módszerekkel. Azt mondom, hogy legyen K-darab oszlopon ezek a kérdések, N darab sorok, ez a megkérdezett emberek, és legyen mondjuk egy tartományok, ami teljesen jogos, hogy mondjuk a kérdések 1-től 3-ig adhatóak, vagy 1-től 5-ig, vagy 1-től 10-ig, és hát természetesen az eredményeket, most a módon azt én azt mondom, hogy betesszük az adatokat a számítógépbe, megnyomom a gombot, kiírom, hogy normális vagy nem normális, és azt leírom. Számoljuk ki az összes lehetőséget a paraméterek mentén. Minden egyes lehetőségre hajtsuk végre az adott elemző módszert, és vezessünk be egy elrátát, ami megmondja, hogy mennyi az összes lehetőség közül az összefügg és a nem függ össze aránya. És hogyha ez a szám nagyon torz, akkor az elemzés megkérdőjelezhető véleményem szerint. Egy ilyen kérdőjelet például, illetve a beszállítói teljesítményt is ANOVA-val akartuk először elemezni. Mi ez az ANOVA?